Győri koncertjére készül a Tokyo Budapest Ensemble. A japán együttes Berkes Kálmán növendékeiből áll, akik a Musashi no Zeneakadémián végeztek. Másodszor járnak Győrben, 2 évvel ezelőtt is már játszottak, és így összeeresztem a 2 csapatot, tehát a Győri Filharmonikus Zenekar egyes kiváló művészeit, és őket, ez egy fúvós ötös. Ez tulajdonképpen a neve az együttesnek, a Tokyo Budapest Ensemble, amit azért egy ilyen guminevet találtam ki, mert ehhez belefér egy vonós négyes, tavaly egy vonós négyes volt itt, de ők 2 évvel ezelőtt egy fúvós ötös, most megint egy fúvós ötös, kiegészítve fúvós nonetté. A közönségre egy könnyed nyáresti kamarakoncert vár. Lesz benne Haydn, de nem a vonós négyes komolyságú Haydn, hanem sokkal könnyedebb muzsika. Lesz benne egy Jean Francais fúvós ötös, ami egy ilyen francia, nagyon-nagyon virtuóz, de nekik virtuóz, nekik nehéz, a közönségnek könnyű hallgatni, mert egy nagyon hallgatható, könnyen emészthető zene. A zenészek a szünet után Farkas Ferenc Régi magyar táncok a 17. századból című művét, Mozart Es-dur szerenádját és Vukán György egyik könnyed darabját játsszák el. Utóbbiakat már a Győri Filharmonikus Zenekarral közösen. A hangverseny csütörtökön este 7 órakor a Xantus János Múzeum dísztermében lesz.